Kányádi Sándor, jókétlő szolgája. Szolga voltam, szolga, jókétlő szolgája. Nem mehettem addig én az iskolába, míg a két jó lovat meg nem abrakultam. Szénával a jászlat jól meg nem pakoltam. Etettem, itattam, s még a zabot nyelték, felmondtam magamba az aznapi leckét. Iskola után is először a pajta, azután jött egy csak a számtan példa. Sokszor sírdogáltam, emlékszik a jászol. Jaj, csak el ne késsek ma az iskolából. Szittam a lovakat, miért tesznek oly lassan? Egyszer az egyiket még meg is haraptam. Délbe aztán, mire elpárolgott mérgem, a megbántott lótól bocsánatot kértem, mert jó barátom volt nekem az a két ló. Nem kellett az ostor, elég volt a jó szó. Igazságos futás voltak mind a ketten, lépésbe vittek, ha elászenderedtem. Olvasni is tudtam a hátukon ülve, hajóként ringadtak a hasigérő fübe. Megálltak, ha árok vagy gödörhöz értek, s mint ahogy én tőlük engedelmet kértek. Prüsszögtek, horkantak, elég volt, ha térdem jelezte az irányt. Bólintottak, értem, becsuktam a könyves, csak azt mondtam, rajta. Repültek, mint a nyíl át a túlsó partra, mert nem csak szolgáik, gazdájuk is voltam, még ha sírtam is, néha kedvelabbra kultam. Na ez mind régen volt, hol van az a két ló? Gazdátlan a kantár, gazdátlan a békjú, csillagzabot esznek, holt szalmáján hálnak, csengős táncot már csak álmaimban jár.